ha majd a nyarunknak vége, csendesen szitál a hó. Lennék még te néked édes, lennék még te néked jó. Hallod, hogy fújják a küldőt, hallod-e a zene szó? Azt fújják előre rajta, hangzik már a riadó. Borulj a vállamra édes, estére máshol leszel. Estére indul az ezreddel én is megyek. Csendes kis tábori tűznél az ezred pihenni tér. Alszik már mindenki csendben, a hadnagy cedrát kér. Úgy érzi, valaki várja, úgy érzi, valaki sír. Fejét a kezébe hajtja, és aztán csendesen ír. Vége van az ütközetnek, megperdülnek a dobok. Nem hallja senki sem már azt, hogy valaki halkan zokog. Csendes kis kórházi ágyon fekszik egy sápadt legény. Golyó találta mellé, alig, hogy él már szegény. Doktor úr, az egekre kérem, hozza ki tiszti ruhát. Kimegyek a csatatérre, megvédem magyar hazát. Nem lehet, felel a doktor, beteg még a hadnagy úr. A hadnagy azon az éjjel megszökött a kórházból. Vége van az ütközetnek, vörösen száll le a nap. A hadnagy hurdágya mellett imádkozik már a pap. Bíztatja szép szóval csendben, a hadnagy nem hallja már. Szíve egy utolsó dobban, lelke a mennyekbe száll. Levelet hozott a posta, levél a hadnagynak szól. A kapitány elolvassa, és aztán csendben így szól. Írják meg annak a lánynak, ne várja a hadnagyát. Írják meg annak a lánynak, meghalt a hadnagya már. Csendes kis legény szobában fekszik egy gyönyörű lány. Éles kéz szúrt a szívébe, s meghalt a hadnagy.